Szuper, akkor kezdjünk is bele a nagy FOMC élőbe. Egy történelmi pillanatnak a részesei vagyunk, és úgy gondolom, hogy ezt kellő tisztelettel és kellő méltósággal meg is fogjuk ünnepelni, meg is tartjuk. Megnézzük a volatilitást, megnézzük a piacokat, és megnézzük azt, hogy mi hogyan reagál. Be is posztolok szépen mindent ide, hogy lássuk az információkat, lássuk a tudnivalókat, és hagyok mindenkit szépen bejönni. Nagyon jó, nagyszerű. Mindenkinek szépen kiment az értesítő, nagyon szép, ahogy kell. Így is van, ezt is ide beszúrjuk, ide is beszúrjuk. És ide is. Oké. Így is van. Már jönnek is be az első kedves nézők. Igen, szóval úgy gondoltam, hogy a döntésig egy privátabb körben, aztán pedig mehetünk a publikum elé. Kérdéseket értelemszerűen a tegnapi livestream szerint meg fogjuk nézni, és vagy hát a tegnapon már elhalasztott livestream szerint. Itt van velünk Krisztián Bognár, itt van velünk András Ostor is, itt van velünk Gergő Zacher, Coinvat, és itt van Mátyás C27. Jó, oké. Oké. Igen, még a török Zero Tax is szóba kerülhet, abszolút. Jó, én akkor most át fogok veletek futni pár információt. Értelemszerűen be lesz ide téve az FOMC livestream, ahogyan látjátok, már meg is van nyitva nekem, és majd akkor innen fogjuk gyönyörű szépen prezentálni ezeket. És hogyha megszületik a kamatdöntés, akkor értelemszerűen azt is meg fogjuk nézni, hogy milyen hatással lehet, és át is fogjuk venni azt, hogy én személy szerint mit látok reálisnak. És milyen érdekességek vannak, mert nem csak ez az egy gyűlés lesz, hanem itt az Európai Központi Bank, a Bank of Japan döntését is meg fogjuk vizsgálni, és hogy itt mit kell tudnunk. Oké. A chatet, mint látjátok, akkor ide fogom helyezni. Hagyok szépen mindenkit bejönni. Itt van velünk András Ver is, Coinvat, igen. Szokatlanabb így, ugye nem, hogy nem kedden van a kedves tiráf, hanem szerdán, de hát itt van Zsuzsana Zigmond is, üdvözlet, ezt, hogy ilyen történelmi pillanatnak a részese lehetünk, azt gondolom, hogy ezt akkor egybe kell fonni egy fontos livestream-el. Oké. Hagyjuk is akkor a magyarázatokat, nézzük meg a fontos kontextus, hogy ma mit szeretnénk hallani, mik azok a kulcsmondatok, amelyek igazából számunkra fontosak, mik azok, amik döntőek a piacok számára. Ugye a BTC, mint látjuk, 75.929-en mozgolódik, és a visszahúzódás a 75.000-et tartva egyébként szépen, azt mondom, hogy fogja a piacot, ugye összességében ezt vártam, erre számítottam, az olaj $106 fölött van a VTI, és egyes részvények, amelyekben szintén pozícionálva vagyunk, fölfelé mennek, és amit vártunk alapvetően, hogy nem esvémek vissza. Na most menjünk akkor szépen ezeken keresztül, menjünk át az S&P 500-on is majd, és így tovább. Oké, amit most szeretnénk alapvetően hallani, látni, az nem más, mint hogy Powell egy fontos, tehát a Powell-nek a sajtótájékoztató lesz sokkal fontosabb számunkra. Kérdéses még az is, hogy valóban ez lesz-e az utolsó sajtótájékoztatója, vagy sem. Én úgy látom, és az előző elvárásokból adódóan, amelyeket látunk itt a piaci, vagy itt a gazdasági naptárunkban, az az, hogy a kamatdöntés már be van árazva, és a kamatdöntés egyértelműen azt mutatja, hogy nem várnak alapvetően semmilyen kamatemelést, semmilyen kamatvágást, és ennek megfelelően ezt a piac nem fogja olyan nagy katalizátorként fölfogni. Sokkal inkább fogja azt katalizátorként fölfogni, hogy mit fog szólni Powell. És azt is, hogy vajon Kevin Warsh-t
ki fog emelni, mint leendő jegybank elnök. Ugyanis, hogyha Warsh kerül be valóban a jegybank élére, akkor Chris Waller és sok más olyan ember, aki mint Trumpnak az embereként van felfogva, egy teljesen új dimenziót fog nyitni az eddig általunk ismert FOMC gyűléseknek, mert az FOMC gyűlések magukban Kevin Warsh vezetésével le lesznek építve. Nem lesznek tervezetten FOMC gyűlések a jövőben, hanem csak szimplán kamatdöntés, és onnan megyünk tovább. Ennek köszönhetően tehát nagyon-nagyon fogjuk vizsgálni, hogy mit fog mondani, és milyen kitérői lesznek ebben a livestreamben. Itt vagyunk összesen 109-en, itt van velünk Zsolt, nagy is szervusztok. Menjünk is gyorsan föl. Volatilitás igen magas, abszolút, igen. Ki fogunk térni a forintra is. Megnézzük a Dixit Dollar Strength Indexet is, hogy ő hogy viselkedik. Alapvetően fölfelé vártuk, ugye 98 és félen vagyunk, és igen, abszolút. Hogyha megy közben hang, bármit észleltek, nyugodtan írjátok be, én úgy látom, hogy a hang az rendben van, ez mindig egy olyan dolog. 2 setupról vagyok, tehát nem csak egy laptopról, 2 laptopról vagyok, és még egy telefonról is, ha úgy van, akkor bármikor be tudok csatlakozni. Jó látni titeket, még akkor is, hogyha így digitálisan jó egy kicsit beszélgetni, mert tényleg ez egy történelmi pillanat. Volatilitás miatt nem aggódnék abszolút. Tehát erről volt szó a tegnapi videóban is, hogy ez a nap, ez egy a piacok számára is egy hihetetlenül fontos dolog. A dashboardba bekerült ugye reggel, ahogy szoktuk nézni az összefoglaló, és ma egyébként továbbra is a Pengo a egyik legnagyobb volumenben kereskedett komolyabban vehető coin, és mellette ugye a Grass és a Pamfan, ami még komolyabban vehető a alapkezelőkből. Úgy látjuk, hogy Wintermute továbbra is egy long pozícióban van BTC-n, tehát a elvárás inkább fölfelé megy, és végül beigazolódott egyébként a Wintermute-nak az a short pozíciója, ami alapján például lehetett azt is látni, hogy az aranyat lefelé várják, a PEXG ugyanis visszaesett, aranyról is lesz szó, és azt látjuk, hogy ugye az arany 4544-re ment. 1 perc, és megkapjuk az FOMC előtti fontos kamatdöntést. Meg fogjuk ezt is vizsgálni, hogy akkor itt mi jött ki. Ugye itt az események menüpont alatt érkezik ennek az adata, amit fogjuk nézni, hogy mit hoz. Oké. Ez a hét egyébként nem csak erről az egyetlen egy döntésről szól, Bank of Japan, Európai Központi Bank is dönt, tehát ez tényleg hihetetlenül nagy volatilitást fog hozni, plusz Microsoft is fog jelenteni, azt hiszem ezen a héten, és más tech cégek is, amelyek kifejezetten fontos információkat hordoznak magukban, hogy milyen irányba szeretne menni most az S&P 500-as, vagy a Nasdaq rövid és középtávon. Oké. Mi az a hihetetlen nagy, alapvetően mi az a hihetetlen nagy bizonytalanság, ami továbbra is itt van, hát ez a közel-kelet. Ahogyan beszéltük, ahogyan én azt egyébként a videóimban is többször említettem, illetve a múlt héten is beszéltünk, közben meg is van az adat, változatlan a kamat. A kamat változatlanul maradt, tehát továbbra is megmaradt az adat, vagy az a kamatláb, amelyet eddig is vártunk. Így tehát a 20 óra 30 perces FOMC gyűlésre fogunk átmenni. Menjünk is akkor az információkra, hogy ez tulajdonképpen mit jelent ez a mai nap? Minek is lehetne nevezni ezt a mai napot? Ezt úgy nevezzük, hogy vannak ugye a Black Swan eventek, 3,75%-on maradtak a kamatok, ami oké, ez volt az elvárt, ez egy no-brainer, vagy ez egy non-event, ahogy mondják. BTC egyből el is kezdett megugrani, ahogy látjuk, 76 000-re vissza. Tartva ezt a zónát, ezt a 75 000-et én arra számítok, hogy fölfelé megyünk. Értelemszerűen a gyűlés FOMC sajtótájékoztató alatt elhangzott információk lesznek a legmeghatározóbbak továbbra is. Ugye ez az elmúlt pár hét, ez tényleg olyan volt, mintha egy be lennénk szorítva egy sávba, nagyon lassú volatilitás, nagyon alacsony volt alapvetően az eufória a piacon, tehát a Fear and Greed is 40-en van, ahogyan látjuk itt a dashboardon, 40, illetve 42 mozog, ami semlegest jelent, és a piac ez azt jelenti, hogy mind a kettő irányba büntet. Tehát, hogyha az ember tőkeáttétel van bent, magas tőkeáttétel, ami több mint mondjuk 3 szoros, azt gyorsan kiütik.
Ugye a tőkeátét olyan szempontból tök mindegy, hogyha az ember betartja a risk managementet, amit itt a szignálok menüpontban is látjuk. Ugye van egy risk management tankönyvünk, akkor azt tudjuk, hogy egyelőre, hogyha az ember vizsgál, akkor teljesen mindegy, hogy milyen tőkeátét használ, viszont még a tőkeátét akkor is, hogyha igaza van az embernek, megnehezíti a dolgát, mert hamarabb ki tudja ütni. Tehát egy szűkebb stoppot nem tudsz úgy hagyni, amennyiben, vagy egy nagyobb stoppot nem tudsz úgy hagyni, amennyiben ugye egy 5 perces gyertyában leszúrnak, érted. Na menjünk akkor át gyorsan azokra a kérdésekre, hogy a szirup trade-em megvan-e. Igen, a szirup trade-em továbbra is megvan. Például ugye a trédek nem élethalál harcokat jelentenek számomra, hanem egy rendszer szintű lépcsőzetes mozgást jelent, ami számomra sokkal inkább meghatározóbb azok a találati arányok, amit mondjuk a portfólió részben tudok kiépíteni magamnak, hogy milyen portfóliót építsek a következő évekre. Az sokkal többet hoz, mint hogy napi szinten hajkurásszak valami után. Tudom azt, hogy sok ember ugye úgy gondolja, hogy a piacban napi szinten kiszolgálást fog kapni, és a piacon is nem szolgál ki napi szinten mindenkit, illetve különböző fázisokban különböző tudás szintet tud szolgálni. Tehát értelemszerűen egy trendelő piacban, ami egyenesen mozog valamelyik irányba, legyen az lefelé vagy fölfelé, sokkal könnyebben ki tudja magát akár szolgálni, és sokkal alacsonyabb tapasztalattal vagy tudással rendelkező ember is. De a makroirányokat egyébként jól meg tudtuk lőni, tehát olyan tekintetben, hogy ugye április előtt beszéltünk arról, sőt, mikor kitört az iráni háború, beszéltünk arról, és sőt, rávilágítottam arra, bemutattam azt a kínai professzort, aki tényleg alapvetően kicsit összeesküvés elmélet hangulatban beszélt, de alapvetően igaza volt, hogy nem lesz vége ennek az iráni háborúnak 2-3 hét alatt, hanem ez egy sokkal tovább elhúzódó, egy sokkal hosszabb ideig tartó konfliktus helyzet lesz, ami arra szolgál, hogy az olajárat a lehető legmagasabbra katapultálja. És hát látjátok azt, hogy az olajár egyszerűen nem adja meg magát, tehát minden egyes alkalommal sajnos most az olaj, amelyet egyébként január 24-én szépen átrafáltunk, hogy ki fog lőni, és sajnos egyszerűen nem akar visszamenni, és ez egy nagy problémát okoz. A Fed számára az olaj magasan tartása az egy kalitka. Tehát úgy kell elképzelni, mintha nem tudna a mozgásterével mit kezdeni, mert ott van egyik oldalról ugye ez a mesterséges intelligenciai őrület, ami miatt pozitívan lehet gondolni arra, hogy a produktivitás nő, átrendeződnek a munkakörök, átrendeződnek akár a vállalatok is strukturálisan, és azt mondhatjuk, hogy hasonlít majd az internethez. Tehát ez egy értelmes argumentum, egy értelmes indoklás, de kérdéses az, hogy tulajdonképpen akkor most ez milyen irányba szeretne menni. Látjátok azt is, most ebben a helyzetben, főleg azok, akik a próban vannak, hogy milyen részvények mennek jól, ma kifejezetten jól, egy erős, magasra törő olajár mellett, és mik azok, amik gyengén. Látjuk azt, hogy például az Nvidia elég erősen visszaesett, a Google visszaesett, de mondjuk, mint a GFS, az megy. Tehát minden egyes olyan alternatív erőforrásokra épülő cég, az most jól megy. Ilyen ugye az olajkitermelésben részesült cégek is. És ugye ezekről beszélünk általában a próban, hogy globális szinten mik azok a jó szereplők, amik a kriptozaj mellett, akik ugye mélyebbre akarnak ásni, esetleg lehetőségként is megfontolandók. És mik azok, amik mikor és hogyan mozognak. Tehát ugye mikor ilyen kockázatos időszak van, ahol esetleg hók is, tehát egy visszafogottabb hang nem is előjön, akkor mi az, ami rosszul teljesít, mi az, ami jól fog teljesíteni. Na, menjünk is akkor át gyorsan erre az úgynevezett swan songra, ugye, tehát swan song, ami nem egy kínai szó, hanem egy szimpla hattyúdal. Ez a hattyúdal lesz a meghatározó pont ma, ugyanis Powell utolsó beszéde az valóban tényleg egy történelmi pont, amit abszolút meg kell néznünk, és akár meg is kell ugye vitatnunk itt együtt a komment szekcióban. Én itt leszek veletek, vissza tudjátok nézni holnap is ezt a streamet, akinek esetleg nincs ideje erre. Én azt gondolom, hogy az utolsó FOMC gyűlése neki 8 év után abszolút izgalmas lesz. A statisztika egyébként, amelyet eddig láttunk, hogy az utolsó 9 FOMC gyűlésből, amelyet láttunk az elmúlt 9 hónapban, tehát ugye, vagy elmúlt 9 alkalommal, abból a 8 alkalom mindig úgy teljesült, hogy
sajnos esett. Tehát egy alkalommal volt úgy, hogy az FOMC alatt nem esett a bitcoin, és hanem pontosan az ellenkezőjét tett, hanem kilőtt, de általában tendenciózusan mindig sajnos ugye esik. A 3 Trump ember, tehát a 3 a Trumphoz köthető ember, akiről beszéltünk, ugye kik ezek? Ugye Kevin Warsh értelemszerűen, amennyiben átveszi most májusban a vezetését a jegybanknak, az amerikai jegybanknak, akkor ő az egyike lesz. Itt van velünk ugye Chris Waller és úgynevezett Bowman. Ez nem csak egy vezetőváltás, amit itt látunk, hanem ez tulajdonképpen egy potenciális rezsimváltás. Ez ugye mostanában ismerős ez a regime change nevű kifejezés, főleg, hogyha Magyarországon éltek. És ez a rezsimváltás, ez most ugye az USA-ban is esetlegesen meg tudna történni, amennyiben, ha Kevin Warsh valóban megkapja ezt a tényleges átvételt, akkor ezt abszolút el tudjuk várni. Rövid távú mozgás katalizátorok mik lehetnek? Én ezt figyelném a következő órákban. Pozícionálása az alapkezelőknek, amit próbán is megbeszéltünk, fölfelé várt pattanás az elvárt, de továbbra is a fölfelé várt pattanás az elvárt. Viszont a hangnem, amire én mindenképpen figyelnék a mostani FOMC gyűlésben, az alábbi lesz. Ezt ugye felkészülésként szeretném itt nektek átadni. Közben nézem, hogy mindenki itt van. Current viewers 140-en vagyunk, ez óriási. Bevezető szófordulatok, amikre én abszolút figyelnék. Ez a... Bocsánat, közben nézem. Oké. Nincs dotplot, és nincs SEP. Ez azt jelenti, hogy Powell minden mondata külön fontos alapokat fog képezni a következő kamatpályának, ez nagyon-nagyon fontos lesz, és a hangnemjelek, tehát hogy 2 szóra én nagyon-nagyon figyelnék. És ezek a 2 szavak nem lennének más, mint hogy az infláció az egy átmeneti infláció, ami az olaj átmeneti emelkedésén alapul, vagy egy úgynevezett transitory, tehát egy nagyon-nagyon hosszú ideig fennálló inflációs veszélyt jelent. Hogyha erre ki fog térni, főleg az amerikai-izraeli háború belül, akkor ezek mind-mind veszélyes faktorok jelentenek. Tehát, hogy az infláció az olajhoz köthetően, ami az én alapvető elvárásom, és sajnos vissza fog térni az infláció, akkor ez a hosszú távú képletben igazolódik, amit ő is ki tud emelni, akkor abszolút azt fogja jelenteni, hogy igen, sajnos ez az inflációs veszély nem csak egy átmeneti, hanem felajánl. Az olajárcsapda, ugye erről is beszéltünk, a Brent $100 fölött van, a VTI is szintén $100 fölött van, 106-nál, nagyon erősen mozog, és a hosszú távú pozitívumok, amelyek egyébként előtérbe kerülhetnek, ami a nagy kép lenne, az nem más, mint hogy az ETF beáramlás, amit áprilisban láttunk, az tulajdonképpen mit eredményez. Tehát ezt is meg kell néznünk. Az ETF story, a spot bitcoin ETF-nél ugyanis, hogyha felmegyünk ide a far side-ra, akkor azt látjuk, hogy áprilisban összesen több mint $2 milliárd áramlott be az ETF-ekbe. Közben egyébként gyorsan csinálok gyorsan valamit. Egy másodperc. Oké. Ezt gyorsan itt... Igen. Jó. Stream settings, így is van. Ezt fogom itt gyorsan beállítani. Ez lesz a public. Így van, most publicra tesszük a streamet. Boom. Oké. Oké, nézzük is meg. BTC ugye $75,000 esett. Ez egy nagyon fontos support támasza. Közben ezt ki szeretném emelni. Igen, szóval áprilisban több mint $2 milliárd áramlott be az ETF-ekbe, ez egy egész pozitív hír, miközben a retail pánikol,
A pozitív, ez a második egymást követő pozitív hónap egyébként az ETF, Bitcoin ETF-eknek, és ugye itt 57 és 58 ezer dolláros szintről vártak az első megállónkat. A mostani megállónk továbbra is ez a 79 ezer dolláros szint felé törés, a 83-88 ezer dollár közé történő visszatérés lenne, amelyet a mai nap meg fogjuk kapni, hogy valóban meg tudja hozni. A 75 ezeres zóna számomra az első fő támaszpont, hogyha longokat keresnék, én személy szerint innen keresnék 75-ről, de értelemszerűen, ha lehet, akkor nem ma, de ezeken a napokon alámerített a piac. Én azt is ki tudom nézni a piacból, hogy erre a támaszpontra itt a 70-73 ezeres zónában is vissza tud tekinteni. Oké. A struktúra érv, tehát a strukturális zóna az ugye ez a 77 ezer és a 75 ezer dollár szint közötti főtámaszunk. A 2 évvel ezelőtt ez egy all-time high szint lett volna, tehát hogyha most nézzük ezt ilyen szemmel, azt tudjuk mondani, hogy ez egy kirázás, akkor pedig ez egy mindenkori csúcspont volt. Tehát évről évre látjuk azt, hogy a Bitcoin egyre komolyabb szintű likviditást vonz magába, amely az ETF termékeken keresztül ment. Na, úgy látszik, hogy még 15 perc, és itt lesz nekünk ugye a sajtótájékoztatónk, ezt is bekészítem, közben már összesen hányan vagyunk a streamben? Wow, már lassan 200-an vagyunk, 211-en. Üdvözlök mindenkit. Igen, defiangry.com oldalon itt a részt össze is tettük, ugye a dashboardon belül érkezett ma reggel az összefoglaló, és látjuk azt, hogy alapvetően hogy az alapkezelők főbb részei, amelyet on-chain le tudtunk olvasni, inkább fölfelé várják, tehát a BTC-t inkább long pozícióban várják el, tehát fölfelé várják. Ezeken a beszállókon, tehát ilyen 75 ezer, 74 és fél ezer dollár szintes beszállókról tudunk beszélni. Oké, ha tetszik a stream, nyugodtan lájkoljátok be a videót, és természetesen örülök mindenkinek, aki itt van. Oké. Történelmi stream, abszolút történelmi stream, és a likviditási ciklus legfontosabb. Ezen a héten, ahogy mondtam, nem csak ez az egy kamatdöntés lesz a fontos, hanem a továbbiak. Globális szinkronban lesznek tulajdonképpen ezek nem a központi bankok, tehát az ECB, azaz az Európai Központi Bank, és a Bank of England, illetve a BOJ már döntöttek. Vagyis ez nem egy nemzeti esemény, hanem ez egy globális likviditási inflexiós pont, ha azt nézzük. Tehát ez tényleg egy make it or break it point. Mik a rövid távú negatívumok? A pozitívumokról beszéltünk. Mi lenne a rövid távú negatívum? A rövid távú negatívum és a rövid távú pozitívum. Tehát a rövid távú negatívum az, amelyet alapvető szenáriónak vetettünk ki, hogy az olajár, mind a Brent, mind pedig a VT ugye fölfelé mozog. Powell után, ha lement az FOMC gyűlés, lement az a sajtótájékoztató, 2 fontos információ fog kijönni. A PC infláció, Fed legfontosabb mutatója, pénteken, és ugye jön a GDP 2026 Q1-ről, amely meg fogja mondani nekünk azt, hogy a stagfláció hogyan alakul a PC emelkedésével, és a GDP stagnálásával, vagy GDP csökkenéssel, abból tudunk indulni, hogy a stagflációs állapot veszi kezdetét, erről már egyébként több videóban volt szó. Amennyiben a GDP növekedni fog, és a PC infláció valamilyen csoda folytán visszaesik, és az FOMC gyűlésben azt hangzik el, hogy ez egy átmeneti inflációs állapot, amelyet a rövid távú olajár felszórása okozott, akkor ez egy pozitív kombinációt jelent. Amennyiben Powell arról fog beszélni, amely azért elég erősen megrengetné Trumpnak a dominanciáját, illetve Trumpnak az imidzsét, az ez lenne. Az iráni háború el fog húzódni, az olajár pedig drasztikusan magasan fog maradni, amely az infláció visszatérését jelenti, és ez nem jó. Ez azonnali negatív hatással fog bírni, és ha vissza fog esni másnap a GDP, és a PC infláció fölfelé megy, a következő napokban az egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy negatívum lesz a piacok számára. Ez lenne makrogazdaságilag az a pont, amelyet vizsgálunk. Ezért tudjuk azt alátámasztani, amit az előző hetekben beszéltünk, és ismétlésre hoztam, hogy én továbbra is arra számítok, hogy például egy Arany
összehasonlítva azzal, hogy miért sortolják az alapkezelők, ide vissza fog esni a 4000-es pontba, vagy egészen a 3600-3800-as pontba. Oké. Milyen volatilitást okozó események jönnek még pontosan ezen a héten? Tekintve a dashboardunkból, átlépve ugye az értesítők események részbe, azt látjuk, hogy a rendszer működik, a rendszer közben nem megújult egyébként. Az értesítőkben ezzel nem szabad elfelejteni, hogy rövid távú információknak a felhalmozása történik, ide érkeznek a világban történő fontos események, tudtok szűrni, geopolitika, makrogazdaság, kriptoszabályzás, és így tovább. Amazon, Google, Microsoft és Meta fog jelenteni ezen a héten, amelyben meg kell néznünk azt, hogy vajon ezek a szintek, amelyek a legfőbb Magnificent Seven, tehát a legnagyobb 7 részvényes, vagy a legnagyobb 7 részvények közé tartozó tech óriások milyen számokat hoznak. Várhatóan jókat egyébként, mert hát kiválóan hasítanak a mesterséges intelligencia vállalatok. Egyetlen egy kockázat van, ami számomra megint fontos, ez a supply chain, tehát ellátási lánc problémák. Az ellátási lánc problémák, amiről beszéltünk, április 20-án futnak be az utolsó tankerek Európába, Ázsiába és Ausztráliába. Tűzszünet kérdéses továbbra is. Továbbra is arról van szó, hogy az USA számára nem áll jól a széna jelenlegi helyzetben ebben a háborúban. Ezt mindannyian látjuk, blokkád ide, blokkád oda, az ellátás egyszerűen lelassult. És most fog igazán ütközni ki fog ütközni az, hogy az olajszállítmányozásokból, az ellátási láncokból esetlegesen a mesterséges intelligencia narratíva is tud sérülni, amely ezeknek a cégeknek a visszaesését hozhatja. Hozhatja ez most, hónapok múlva. Tehát hardware gyártáshoz szükséges nyersanyagok, főleg hélium lassulásával lesz-e kiütközés ebben, ezt kell látnunk. Én továbbra is azt mondom, hogy alternatív erőforrásokat beszállító, kitermelő, olyan technológiák fognak ebben részesülni, vagy erősödni, amely most egyetlen egy részvényről volt szó, ugye a GFS volt, Global Foundries, amely foton alapú mesterséges intelligencia chipgyártásban kifejezetten előtérbe került. Tehát például ez. És látjátok azt, hogy ezek jönnek, és folyamatosan témakörök maradnak. A narratívákat azért nagyon szépen látjuk. Olaj, alternatív kitermelés, és így tovább. Ezekről is volt szó. Ezeket most itt ugye megbeszéltük, hogy miért, és a hogyant, azt pedig ugye a rendszeren belül szoktuk megbeszélni itt a defiangri.com oldalon. Oké. Mit érdemes feljegyezni? A korszak vége, a 8 év után búcsúzik Powell a mikrofontól. Akármit mond, akármit nem mond, a mai konferencia történelmi lesz. Screenshotoljátok le, nézzétek vissza, és mentsétek el ezt a videót, mert szerintem ez egy klassz kis összefoglaló, és klassz kis tisztelet nyilvánítás. Én nagy tiszteletet nyilvánítok ennek az embernek, és óriási, az én karrierem során, amit itt eltöltöttem publikusan, abszolút egy mérföldkő ez most nekem. Oké. 10 perces indul a konferencia. Ez nem egy esemény, ez egy makro zúzda alapvetően. Igen, tehát ez a hét egy makro zúzda, hogyha ezt ilyen magyarosan szeretném mondani, mert nem elég, hogy ezzel indítjuk ezt a szerdai napot, hanem még jönnek rá ezek az eventek, tehát abszolút durva lesz. Igen, hagyok mindenkit szépen bejönni. Okay. Nézzük is meg a valószínűséget továbbra is. És beszéljünk az érdekességekről, amelyek nekem. Közben írtatok, hogy pénteken Milán Rúzsa írt, hogy pénteken teli hold lesz. Hát igen. Óriási. Több mint 200, nem is több, 300-an vagyunk itt. Óriási.
Pozicionálási csapda. Mi a pozicionálási csapda? Az emberpiacban van, vagy éppen ugye benne van. Kérdezitek, hogy rövid távon mik azok a zónák, amik mondjuk BTC long vagy shortot nézünk. Én azt is beszéltem a tegnapi videómban, ebben, tudnivalók lehetőség mostban, hogy én személy szerint én a 75 000-et néztem 4 óráson, ugye mutatok nektek egy csárton, amely számomra érdekes. Tehát nagyon sok múlik a mai hangnemen, ugye megbeszéltük, hogy mi átmeneti transitory, vagy átmeneti inflációs veszélyek az olajhoz fűződően, Warsh bekerül-e valóban, vagy tolnak megint ezen, ugyanis mi a veszély? Powell azt mondta egyszer, hogy ő addig fog a Fed chairben, tehát Fed elnökségben maradni, mint nem csak board member, hanem a vezetője, tehát ugye elnöke a jegybanknak, ameddig ez az ügye, amely elindult ebben nem hiszem, egy fél évben, az elmúlt fél évben volt egy ilyen információ, hogy kivizsgálása lesz Powellnek, különböző valamilyen ingatlannal kapcsolatban, amelyben a Fed fölvett pénzt az államtól, és akkor ezt így mondva csinált ügynek tartom, de ez lehet egy amerikai twist, amit mi megszokhattunk, hogyha ma egy olyan bejelentés lesz, hogy by the way, nem fogok lemondani addig, ameddig, tehát nem fogom elhagyni a pozíciómat mindaddig, amíg ez az ügy le nem zárul, az egy teljesen új narratívát hoz nekünk, amely azt gondolom, hogy sokak számára váratlan, de insiderek, akik eddig is például az olajat trédelték, azok számára abszolút egyértelmű lesz. Tehát a választ a nagyobb halak értelemszerűen tudják. Én az alapkezelők tekintetében azt látom, hogy pozitívumra számít a nagyobb alapkezelők nagy része pozitívumra számít, pozitív árfelfelé, tehát ármozgásra számít, ezt akartam mondani, igen. Oké. 4 órás grafikonon BTC, tehát strukturálisan látjátok, hogy ez a 73,6, 74, és tehát ez a zóna az, ami fő szupportom. Tehát én innen figyelnék, illetve 75 000 az első. Tehát 75 000 és onnan föl. Igen, én ezt látom a legnagyobb valószínűséggel. Oké. Mi minden ment keresztül Powell? Powell 8 év alatt a Covid krízisen ment keresztül, az első olyan komolyabb bull marketemen, tehát bika piacomon, kvázi, hogyha így mondhatjuk, amely ugye a Covid után 2020, 2021, 2022 között mozgott, és érdekes, hogy akkor a világ már elkezdett ugye forni, tehát ez az egész Covid krízis után az ukrán-orosz konfliktusba kirobbanó háború, majd ugye a kamatpolitika, Fed egyenleg, és így tovább. Ezek ugye mind, tehát ugye a quantitative tightening bevezetésével 2022 novemberben, ezek mind olyan dolgok, amik történelmiek voltak, és ugye ezeket ő vitte végig, és az inflációt próbálta szépen levinni. Beszéltünk ugye Cornwallről is, amelyet Kevin Warsh. Cornwall egy olyan Fed elnök volt, aki az inflációt a dot-com bubble előtti időszakban, annak ellenére, hogy ez fölfelé szökött, azt állította, hogy az infláció már pedig leküzdhető olyan tekintetben, hogyha a gazdasági növekedés az interneten keresztül fokozódni fog, és a produktivitás, és a nap végén egyébként, még akkor is, hogyha a dot-com lufi kipukkadt, hosszú távon a vállalatok megtalálták a versenyben azt a pozíciót, amelyet most is látunk, tehát a Microsoft, Meta, nevezzük az internet bizniszek között persze természetesen Amazon-t, Apple-t, ezek mind betaláltak, és most tartják a piacot és a piaci szintet. Tehát ezek mind beigazolódtak, viszont előtte azért volt egy elég erős visszaesés, visszahúzás. Oké. 5 perc, és indul a történet. Így van, Department of Justice vizsgálat. Ez volt az, ami miatt ugye most még kérdéses, hogy valóban lemond vagy sem. Jó,
Hát én azt gondolom, hogy az összefoglalómat itt a Powell beszéd előtt egész jól lehoztam. Ezeket akartam hozzáhozni, amit most fogunk hallani, ez nagyon izgalmas lesz. Nagyon-nagyon izgalmas lesz, nagyon kíváncsi vagyok. Menjünk át a Dixire, dollárra. Mi történik a forinttal? 313 egy dollár. Kicsit visszább jött. Ezt is megnézzük, hogy itt mi van. Igen, sokan azt gondolják, hogy a háború miatt a dollár az gyengülni fog, amit most látunk, és nem pedig fordítva. Ez a fight for liquidity kvázi. Én azt gondolom, hogy az mi elvárásunk szerint minden magasabban van az olaj, annál nagyobb valószínűség, hogy a dollár, a Dixi is vissza fog erősödni. Miért? Mert az infláció visszatér, kamatpolitika nem tud olyan maradni, amelyet szeretnénk látni, hanem vissza tudnak keményíteni. Mi van a forint dollár, forint euróval, mi van itt? Tehát ezt is nézzük meg, ugye most a forint 313, most egy dollár 313 forint, és jól látom az euró az 363 tehát forint. Az 52 hetes sávban az a 360-tól 407 forint per euró játszik egy nagyon szerepet. Hogyha mind a kettő irányba elveszti, vagy pedig áttöri fölfelé, értelemszerűen gyorsulást fogunk látni. Az MNB állása tegnap volt ugye a kamatdöntés, a monetáris tanács szintén tartotta az alapkamatot 6,25%-on, ami azt jelenti, hogy a jegybank geopolitikai és költségvetési kockázatra hivatkozva, amelyek értelemszerűen most itt vannak, megőrizte azt a szigorú kamatpolitikai ívet, amelyet láttunk. Az ESZTE előrejelzése szerint pedig évvégéig maradhat ez a 6,25%-os alapkamat, ami azt jelenti, hogy nem valószínű a kamatcsökkentés a mostani helyzetben. Nagyon sok múlik, mint mondtam ebben, ugye most rengeteg kamatdöntés volt, Európai Nemzeti Központi Bank, BOJ és pedig Anglia. Na, 2 perc és indul a stream. Igen, sokan egyébként azt mondják, hogy amíg az MNB nem vágja a kamatokat, vagy nem vág a kamatokon, addig a forint az erős maradhat. Én azt látom, hogy a dollár az relatíve erősödni szeretne, és ahogy azt elvártuk már ugye februárban is, hogy Dixi inkább fölfele szeretne ívelni, nem pedig lefele. Ami azt mondja, hogy ha visszatér ide a 99-100 pont fölé, akkor lehetünk megint ilyen 330-340 forint per dollár környékén. Természetesen most, hogy változtak a dolgok, így azért más volt a felállás. Sokan arra spekulálnak, hogy az európai uniós pénzek, meg egyebek, azok egyébként erősítik a forintot, de ezek rövid távú spekulatív mozgások voltak. A dolláron múlik minden szerintem most itt ebben a helyzetben. Jó. 2-s blokkád, továbbra is fennáll, és most ugye 1 perc. Kapcsoljunk is át akkor az FOMC gyűléshez. Let's listen to him, right? $289 vagyunk a nézőtéren, üdvözlök mindenkit. Hoppá, oké, kezdünk. Na, izgalmas. Hang a maxon. Ez lesz még egy teszt nekem. Hang itt van. Oké, elvileg működnie kéne. Oké, be vagyunk élesítve. Good afternoon. Igen, én is ezt várom. Na most nézem, hogy a hangok is jól működnek-e.
Jó. Oké. Működünk? Na! Kezdődik. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. The U.S. economy has been expanding at a solid pace. While job gains have remained low, the unemployment rate has been little changed in recent months. Inflation has moved up and is elevated, in part reflecting the recent increase in global energy prices. Today, the FOMC decided to leave our policy rate unchanged. Good afternoon. We see the current stance of monetary policy as appropriate to promote progress toward our maximum employment and 2% inflation goals. Developments in the Middle East are contributing to a high level of uncertainty about the economic outlook, and we will remain attentive to risks to both sides of our dual mandate. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has been expanding at a solid pace. Consumer spending has been resilient, and business fixed investment has continued to expand at a brisk pace. In contrast, activity in the housing sector has remained weak. In the labor market, the unemployment rate was 4.3% in March and has changed little in recent months. Job gains have remained low. A good part of the slowing in the pace of the job growth over the past year reflects a decline in the growth of the labor force due to lower immigration and labor force participation, though labor demand has clearly softened as well. Other indicators, including job openings, layoffs, hiring, and nominal wage growth, generally show little change in recent months. Inflation has moved up recently and is elevated relative to our 2% longer-run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 3.5% over the 12 months ending in March, boosted by the significant rise in global oil prices that has resulted from the conflict in the Middle East. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 3.2% over the 12 months ending in March. This relatively high rate largely reflects the effects of tariffs on prices in the goods sector. Near-term measures of inflation expectations have risen this year, likely because of the substantial rise in oil prices. Most measures of longer-term expectations remain consistent with our 2% inflation goal. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to maintain the target range for the federal funds rate at 3.5 to 3.75%. The economic outlook remains highly uncertain, and the conflict in the Middle East has added to this uncertainty. In the near term, higher energy prices will push up overall inflation. Beyond that, the scope and duration of potential effects on the economy remain unclear, as does the future course of the conflict itself. We will continue to monitor the risks to both sides of our dual mandate. We are well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments to our policy rate based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Monetary policy is not on a preset course, and we will make our decisions on a meeting-by-meeting basis. This is my last press conference as chair, and I will close with a few thoughts. First, I want to congratulate Kevin Warsh on his advancement out of the Senate Banking Committee this morning. This is an important step forward, and I wish him well as that process continues. The Federal Reserve exists for one fundamental purpose: to foster the economic conditions in which American families and businesses can thrive. Stable prices, a strong job market, and a financial system they can depend on. Every decision we make, whether about interest rates or regulatory and supervisory matters or other issues, is made in service of that purpose. Our decisions reflect the collective judgment of the Board of Governors and the Federal Open Market Committee, colleagues who demonstrate analytical rigor, principled judgment, and a genuine commitment to the public interest. Our collaborative and deliberative process has long reflected a shared commitment to finding common ground in service to our mission.
This institution is resilient, capable, and staffed by professionals of extraordinary talent and exceptional dedication. It has been a privilege to serve alongside so many great public servants at the Board of Governors and around the Federal Reserve System. The Fed's work is only as effective as the public's understanding of it, and you, the press, are essential to keeping the public informed about what we do and why. The people we serve benefit from your careful reporting. I welcomed the announcement last Friday by the U.S. Attorney for the District of Columbia that she had closed the criminal investigation. She also noted, however, that she would not hesitate to restart the investigation. Over the weekend, the Department of Justice provided assurances that they will not reopen the investigation unless there's a criminal referral from the Fed's Inspector General. And, absent such a referral, if they do appeal the recent court decision, they would not seek, as part of that appeal, to restart the investigation or send new subpoenas. I've said that I will not leave the board until this investigation is well and truly over with transparency and finality, and I stand by that. I'm encouraged by recent developments, and I'm watching the remaining steps in this process carefully. My decisions on these matters will continue to be guided entirely by what I believe is in the best interest of the institution and the people we serve. After my term as chair ends on May 15, I will continue to serve as a governor for a period of time to be determined. I plan to keep a low profile as a governor. There's only ever one chair of the Federal Reserve Board. When Kevin Warsh is confirmed and sworn in, he will be that chair. Once sworn in as board chair, his new colleagues will elect him to chair the FOMC as well. As I regularly point out from this podium, our success in delivering our goals matters for all Americans. I'm confident that the Fed will continue to do its work with objectivity, integrity, and a deep commitment to serve the American people. Thank you, and I look forward to your questions. Lényeg, május 15-ig tart még a mandátum, a kvázi, és utána visszalép, és átadja Kevin Warshnak a helyét. Tehát ezt pontot ki tudjuk pipálni. Is gone into your decision to remain on the board? What kind of criteria are you weighing, and how long might you stay? Thank you. Sure. So, you know, my concern is really about the series of legal attacks on the Fed, which threaten our ability to conduct monetary policy without considering political factors. And I want to note here, this has nothing whatever to do with verbal criticism by elected officials. I've never suggested that such verbal criticism is a problem, and neither has anyone else here. But these legal actions by the administration are unprecedented in our 113-year history, and there are ongoing threats of additional such actions. I worry that these attacks are battering the institution and putting at risk the thing that really matters to the public, which is the ability to conduct monetary policy without taking into consideration political factors. It is so important for our economy, for the people that we serve, that they can depend over time on a central bank that operates that way, free of political influence. It's part of the absolute foundation of this amazing economy that we have. It's just one of the many reasons why the U.S. economy is the envy of the world. That piece of institutional architecture separates successful countries from unsuccessful countries. It is extremely important, not for the people who work at the Fed at any given time, but for the people that we serve, that the Fed remain able to conduct monetary policy in a way that doesn't get pulled into politics, trying to help or hurt any particular politician or political party. It's critical for the people that we serve. In terms of when I would leave, I will leave when I think it's appropriate to do so. Was that all your questions, or was that? Well, I just have a follow-up, which is, what would you say to the criticism that by remaining on the board, you're actually taking a political act and denying President Trump the majority of the board, which as president he would have if you left? I don't see that at all. As I mentioned, you know, I'm literally staying because of the actions that have been taken. I had long planned to be retiring, and you know, the things that have happened in the last 3 months have I think, left me no choice but to stay until I see them through at least that long. Munka viszonyát, tehát ugye a mandátum lejár, átadja Warshnak, de utána még azért a háttérben lesz, illetve You know, I was a governor for almost 6 years, and the tradition is at the Fed that
governors who understand how difficult the role of chair is, and as a soon-to-be former chair, I do understand how hard it is to get consensus with 19 strong-minded people. You work with the chair. You try to be heard, but also collaborate with the chair and try to support the chair when you can. When you can't, you olvasok olyan can't. információkat is, hogy Trump ma este megtámadja még Iránt. Meglátjuk. Nick. Chair Powell, if I could ask about the inflation outlook. In March, you described the standard practice of looking through energy shocks as conditional on inflation expectations staying anchored. Since that meeting, there has been very little progress reopening key energy trade corridors. Can you help us understand how the inflation outlook has changed in the intermeeting period, beginning with the prospects for tariff pass-through resolving on the timeline that you had outlined in March, before getting to the energy shock that is now on top? So, I would look at it this way. For a long time, we've been working on the hypothesis, really, that tariffs would lead to a one-time price increase and that would go away over time. In other words, that there would be no further change, so measured inflation wouldn't reflect that higher level going up more and more. And it's time for that to happen. We really do expect that to be happening in the next 2 quarters. So we'll be watching very carefully to see that what we've thought all along would happen. That's the kind of critical part of the forecast. We need to really see that. With energy, it's so hard to say. I mentioned, in sort of the textbook, you would look through an oil shock because they tend to be short-lived and they tend to revert, and monetary policy works with long and variable lags, so you wouldn't necessarily react right away. I think that is all the more true given that we're several years above 2% inflation and that we're already looking through the tariff shock. So I think we're going to be very cautious about that. But the question about looking through energy really is not in front of us right now. It hasn't even peaked yet. And I think we'd want to see the backside of that and progress on tariffs before we even thought about reducing rates. So if I could follow up, the statement today preserves language that has taken on some meaning as it was socialized when the committee was actively lowering rates. A hatásait szeretnék látni, amely most az infláció visszatérését hozták, mint a vámok, vagy az energiasok. The inflation outlook is now versus a meeting or two ago, and what more would have to happen for it to get evicted? So that was, as you will recall, we had a discussion about that at the last meeting, and we talked about it in the press conference after the March meeting. We had the same day. We had quite a vigorous discussion about that very issue and the guidance, and is it still appropriate and that kind of thing. And I would say that the number of people on the committee who either could support that language changing to a more neutral stance so that a hike is as likely as a cut. That number has increased over the intermeeting period, and it's easy to see why. I mean, it's a good question, right? You see, inflation has moved up over the interim a bit. Core inflation is 3.2 now, moving, albeit just a little bit, in the wrong direction. And we know that there will be, that there's headline inflation coming out of the Gulf, and we don't know how much that will be. We're going to need to see. So. It makes all the sense in the world that people would look at that and we'd have a vigorous discussion about that. You saw that 3 people dissented over the language. I think all of those people agreed with the rate decision. So the majority of the committee did not want to do that, and I didn't think we needed to do it at this meeting. It really was just a question of why do we need to do that now? We have so much to learn. There's so much uncertainty about the path ahead. There doesn't need to be any rush to make that decision now, because what happens in the next 30, 60 days, even by the next meeting, could really change the picture around that language. So, it's a much closer thing on the committee than it was in March, and that makes all the sense in the world, it seems to me. Claire. So Claire Jones, Financial Times. Just going back to this issue of the easing bias, we've now got oil approaching $120 a barrel when it comes to the benchmark
Brent crude. olaj. If it stays around Végre. those levels 6 weeks from now, what would be your best guess as to whether the easing bias will still be in the statement? Thank you. Nagyon, hogyha 6 first hétig of all, we're going to továbbra have így marad new az leadership olajár, in all mi az likelihood by then, elvárások például a and new kamatpolitikával leadership's going to have a kapcsolatban, very important role to play in inflációval that. So I won't be standing here at this podium to answer your question. So I don't know. As I mentioned, that's all I can really say is that we had a great discussion about that today. It's gotten to be a better question in the interim period. We had the discussion. A majority are still on the page of not feeling the need to move to that level, and that's where I am. I get it, though. At a certain point, you would move, and that conceivably could come as soon as the next meeting. Thank you. Just to follow on, the new leadership also seem rather lukewarm on press conferences and on the dot plots. What would your advice to him be on these communication tools? So I'm not going to give him any advice through you today here, but I think communications generally is. I think every incoming chair takes a look at communications, and it's a very healthy thing. I mean, communications it's very complex, and you can always be looking at new things, and if that happens, it feels like it's going to happen. That's a completely appropriate thing. Neil. Hi, Chair Powell, Neil Owen with Axios. Can you tell us if you've been in touch with incoming Chairman Warsh? To what extent is this a normal transition process versus all the things swirling around, something unusual, and what can we expect when he takes that podium in a few weeks? I haven't Na, seen tehát him ugye az since átadása seeing majd a in széknek January, where I Warsh congratulated felé, him and had a az hogy fog nice chat with him. lefutni. Haven't seen him. I Jöhet-e don't know what the bármi, normal process ami is. The nem last process számított, amire nem was with számítottak. Janet Yellen, with whom I had worked for 6 years, and so it was. We were sitting down the hall from each other, so it was a very different thing. I think this is and will be a very normal, standard kind of a transition process. So that's what I expect. I have every reason to think it will be. Quick follow-up, is the Supreme Court ruling on Governor Cook a factor in when you may leave as a governor? I wasn't thinking of it as such, but no, not really. I mean, I'm thinking more of the other things I mentioned. Chris. Hi, thanks for taking our question. I wanted to ask a question about your tenure, and Chris Rugaber at Associated Press. During your tenure as chair, you often spoke about how disadvantaged Americans benefited from extended periods of low unemployment. In the new framework the Fed adopted in 2020, some economists say elevated the Fed's employment mandate. Are you worried that the pandemic inflation spike that followed will make future Fed chairs more reluctant to pursue a hot jobs market? And should they be? I don't know the answer to that. I mean, what we experienced in the teens, the mid-teens, was really low levels of unemployment for a long period of time and no reaction from inflation. And we all very much took notice of that. We also noticed that the biggest wage gains were going to people at the bottom end of the income spectrum. And we had many reports of, it felt like a fairly stable equilibrium, and a lot of benefits were flowing to people at the bottom end of the income spectrum, including companies were, setting up in people who were confined and like training them before they got out. And it was a very healthy sort of set of societal dynamics. So of course, I think anybody would love to get back to that. I don't think that anything that happened to create the global pandemic inflation was in any way related to overweighting the employment market. I mean, it was a global shock that happened essentially very similarly all over the world. That had to do with closing, reopening, stimulus, and all that. And I mean, you could look at a graph of 10 big economies on the page and not know which was the U.S. and which was Germany, France, and things like that. So I don't think that insight was in any way responsible for the high inflation that we experienced. So, I mean, I think it's always been a balance. You've got to be strong on both of our dual mandates, and we for example, now we don't feel that the labor market is at all a source of inflation, so we don't need to be worrying about that. It's been a long time since we have had to worry about that. Well, actually, during the pandemic recovery, the labor market was super overheated and tight, and that's when we had to worry about it, but not now.
Just on Lényeg a the lényeg, other hogy issue, az infláció visszatérését nem a would you munkaerőpiachoz need köti. more assurance Ez from volt the a Justice mondani Department valója. before stepping down? Is that what you're waiting Amennyiben for? Or visszatérne. what else I'm is going to waiting, affect you know, you? for Több the gazdaságban is investigation to be Franciaország, well and truly Németországban over se with lehet mondani. finality and transparency. And I'm waiting for that, and I will leave when I think it's appropriate to do so. Michael McKee. Michael McKee from Bloomberg Television and Radio. I'd like to ask you if you could explain a little more or characterize a little more the discussion about the two-sided view and interest rates, because there were some members of the Open Board Market Committee membernek who've been megmaradt, ugye suggesting ezt akarjam that neki we may need to kideríteni, hogy raise mikor fog interest rates nyugdíjba vonulni. even absent the És war because erre mindig az a inflation válasz, was hogy not akkor, coming mikor down ő fast enough. eldönti, hogy nyugdíjba fog menni. Is there any Board sense member akkor that visszalép. interest rates might have Tehát to go up, or was this elnökségről just a lemond, setup értelemszerűen to sort átadja Warshnak, of Kevin warn Warshnak, people that you're worried about the board war membernek impacts? megmarad. So nobody, továbbra is a Fedben. the three dissenters and others who could have supported that, and others who were, you know, who were voters and non-voters who preferred it, they all supported the rate decision, right? So people are not saying we need to hike now. It's more a question of, you know, don't we kind of feel that we should be neutral? And markets, what are markets doing? People argue that this is consistent with markets are doing. And again, it's a very fair question, but you know these changes, there is, you know, it's a form of forward guidance, and you want to make them in a way that will be sustained and continue to make sense, and not something you need to take back, you know, fairly quickly. So I think we just a group of us, including me, didn't feel like we needed to be in a hurry on that. That markets are not confused about our reaction function. We don't have a problem to solve on that. But the other side of the argument is a good argument too, as I mentioned. It's a perfectly good argument to be having, good discussion to be having. So, and it came out the way it came out. Well, you've got three dissents in favor of two-sided warning. You've got yourself staying on the board. You've got the criticism that does come from elected officials, and you've got a lot of critics who have faulted the Fed for being too slow 2021 with inflation. Are you worried about Fed credibility under all of this? Is that one reason that you want to stay on? Not driving my thinking now. I mean, monetary policy is going to get made by, you know, 19 people. There's a lot of stability there. I mean, if you think about it, every new Fed chair has the same situation, which is you've got 18 colleagues on the FOMC, 11 of them vote during any year, and your job is to create consensus. It's to talk to them, understand them, you know, be inside their thinking, and be able to pull them together and get consensus and move. And that's what every Fed chair has to do. And I think Kevin Warsh is actually quite well. He has the capabilities, skills to be very good at that, I would think. So I think I'm not so worried about that process. You know, I think that'll work itself out. Howard. Ja, dicséri Warshot. Thank you, Chair Powell. Howard Schneider with rendben van a hang, Reuters. nem? You mentioned that staying on as a governor, you intend to keep a low profile. I'm just wondering if you could give us a little more detail on what that looks like and how you can. Touche. Walk down the steps. What that looks like, and particularly around the policy discussion, how you're able to have your intervention and not be a shadow chair and not have a kind of an outsized influence over the process. Yeah, you know, that's just something I would never do, you know, the shadow chair thing. No, I don't know what the exact specifics of it will be, but I'm going back to being a governor. I respect the role of chair. Board memberként mit jelent I az, was hogy a ő chair. I was a governor for 6 years, and I know what that's like. I know it, and I had a pretty front row seat particularly with Chair Yellen, to whom I was close when I worked with Chairman Bernanke for 2 years, but you know, I was brand new at that time, so I got a sense of what it was, and I had real sympathy for how hard it is to get that group to consensus, and I always felt like I don't want to add to that unnecessarily, and that means try to support the chairs where the direction the chair wants to go in, if you can. If you can't, you can't. And I think that's the way it's always worked there, because the chair only has one vote, plus the ability to develop consensus. And if people won't be, you know, they won't, if they're not flexible at all, then how do you ever do that? And so that's why the authority the chair has really is to
develop relationships with people and work with them, and then put something forward that has consensus. And I propose to be a very constructive participant in that process, really out of respect for the office of the chair. And in your view as a soon-to-be governor, how do you see the risks of oil prices bleeding into core inflation in coming weeks? Because that was, it seems like the commentary that was coming from particularly some of the Reserve Bank presidents, they were elevated concerns about the bleed into core. And, here we are with 3 dissents now. What do you see as the prospect of a core inflation? Those prospects are real. Remember, though, they're real, and the real thing is we're going to have to wait and see. We're going to need to see. And the good news is we think our policy stance is in a very good place for us to wait and see. We're right kind of at the high end of neutral or perhaps mildly restrictive. The labor market shows more and more signs of stability, whereas inflation is kind of misbehaving. And so maybe a little bit of restriction or the high end of neutral is just the right place to be. So we can wait here and see how things work out before we act. And we'll see how much how much does come through into core. You see it already in airfares, of course, but you may see it in many other places. We just don't know yet, and it's so unknowable because how long will the strait be closed? You can develop any number of scenarios that you want, but we really won't know till we know. So fortunately, we're in a good place to wait and let things develop. Mm-hmm. Nagyon ahhoz köti a kamatpolitikát, hogy a Hormuzi-szoros mennyi ideig lesz valóban blokkád alatt. Press conferences for every meeting as opposed to the ones with just with SEPs. Can you talk about why you see that as a net positive? Témakörünk volt, hogy igen, valóban, tehát az olaj, az volt az elvárás, hogy nem fog visszaesni az olaj olyan könnyen. We always said we can move at any meeting, but we only ever moved at the quarterly SEP meetings where we had the press conference. So if you think about it, during the pandemic, we were moving like a lot at every meeting and sometimes between meetings, and doing that without a press conference, I think, would have been quite challenging. It's become the industry norm. It's the standard. I don't know whether that has to remain that way. I don't know. I mean, it's just something people have become used to, and I do think it's quite helpful to, I try to deliver a message on behalf of the committee rather than 18 other people going out and delivering their message, and it's going to be all over the place because we do, thankfully, have widely disparate views. Okay, thanks. The other thing I wanted to ask about was the communications review from last year. Could you describe the debate last year, what changes were considered, what you wanted, and what prevented action, any action on those changes? So yeah, I'm not going to go into the real small specifics, but what we found very quickly was that making changes, making really large changes, for example, to the dot plot or the SEP, it didn't have, we couldn't come up with anything that had really broad support on the committee. And so we just moved on. We didn't really do as much on that as we might have. And I was never the world's biggest fan of the dot plot, but you can't beat something with nothing. And we've looked at a bunch of things, and it's something. Like I said, I think every new chair is going to look at our suite of communications, and think about what would be changes. We are the only major central bank that doesn't publish a forecast, and that's because we have a 19-person committee, and you try to do that at the board. That's hard. At the committee, that's hard. It's hard if you do it at the staff. So it works. I think our communications are fine, but looking at doing it in a different and better way is the most natural thing in the world. Thank you. Colby Smith with the New York Times. If I could follow up on Mike's question about hikes, are we right to assume that the hawkish outcome for the Fed is still one in which the committee just extends the pause in rate cuts? And to what extent is there a growing sense within the committee that monetary policy really isn't just restrictive at all right now? The economy is holding up relatively well despite this major energy shock. The unemployment rate has ticked lower. Inflation was moving sideways even before the war and is now
now moving higher. So where is the committee at on that debate? You know, where we're at is we think our policy rate is in a good place. If we need to hike, we will certainly signal that, and we will certainly do it. And if we need to cut, then, or if it's appropriate to cut, then we'll signal the opposite. I think because we feel like we're in a good place to move in either direction. Nobody's calling for a hike right now, so it really is going to depend on how things evolve, and you know that's really where it is. You know, as I mentioned, much closer question this cycle on changing the guidance, but ultimately we didn't. And as it relates to the war, at what point do you think the risk to growth will be larger than the risk to inflation as this conflict drags on? You know, you just have to find that out empirically. You know, given our the fact that we're, you know, a big exporter of energy, and that our economy is far less energy intensive, oil intensive than it was during the 70s. You know, the effects on the United States are really substantially less than those of Western Europe or Asia, who are feeling much greater effects from these things. The effects we're feeling in the current situation, currently, and in sort of what's priced in, which is you know, a relatively quick outcome. If this goes on for much longer and prices go much higher, then we'll feel that much more. And of course, I'm talking about aggregate inflation numbers. We're very well aware that people are experiencing higher gas prices all over the country now, and that hurts. And those hikes may continue to happen. And other things are going to start to reflect airline fares I mentioned, and other products and services that are dependent upon petroleum and derivatives of petroleum. People are going to start to feel that. Edward. Thank you, Chair Powell. Everyone's tehát a with nepjékről Fox volt Business. szó, igen, So I értelemszerűen guess az I'll just olajból ask you directly on this. The markets don't see a rate cut at all this year, is what they're predicting. Do you think that we are at the neutral rate? Why or why not? Tehát, hogy ebben az évben nem is lesz kamatvágás, erre próbálnák itt we cannot know it with certainty. I think pretty close to the neutral rate. Yeah, I always had it, you know, between 3 and 4%. We're a little north of 3.5. So that's well in the range of what I would consider a reasonable, but at the higher end of the range of what I would consider reasonable neutral rate. You know, I think the labor market is still probably cooling off just a little bit, and I don't think there's much of a case for any case really for policy looking, you know, meaningfully restrictive, maybe mildly restrictive or neutral, I would say. And I want to follow up on some of the questions about your future. The first time we've seen default descents now since October of 1992. Are you handing off a divided Fed? You know, the thing to remember is we have always had vigorous debates, and they're excellent debates. I have to say they've been really good, and we're in an unusually difficult situation. So we've really had 4 supply shocks. You can say more than 4, but at a minimum we had the pandemic, we had the invasion of Ukraine, we had tariffs, and now we have Iran and the oil. You know, the oil spike. Négy ilyen sok szituációt kellett átvészelni, a Covid, orosz-ukrán háború, driving inflation up and unemployment up. Tarifák, illetve ugye mostani iráni háború. The central bank has a really hard És time hogy mind a knowing what to kettőben do. ugyanaz a The right thing to effektus do is to volt, try to balance the achievement of those two goals, and that's what our framework calls for us to do. But these are really tough, difficult judgments. You've got to have a forecast for each variable. You've got to think how long it's going to take to get back to target. You got to think how restrictive or not is policy. So it's only natural that you have a range of views on the committee. You know, people are going to see it different ways. They're going to have different risk tolerances and that kind of thing. I mean, if everybody agreed, that would be surprising. And I think it's partly a function of the extraordinarily challenging set of supply shocks that we've been dealing with now for 5-6 years. Thank you so much, Chair Powell. Selena Wayne with ABC News. Are you confident that Kevin Warsh will stand up to political pressure from President Trump?
So he testified very strongly to that effect. Na, politikai nyomás Trump oldaláról Kevin Warsh And when it comes to irányában gas, right now it's over hatással $4 a gallon. Inflation just hit a 2-year high. Should Americans expect to be paying higher gas prices for the rest of this year? And in your view, does that take a rate cut off of the table? And secondly, by staying on as Fed governor, what message do you think you're sending to the president? I don't know what gas prices are going to do for the rest of the year. And it will depend on how long the strait remains closed and how quickly it can be reopened and that kind of thing. But remember, when gas prices go up, that's disposable income coming out of people's pockets, so they're going to spend less on other things. So there will be a hit to GDP. So it's a question whether spending goes down to offset the inflationary effects. Kérdés az az, hogy az emberek hogyan fognak ezzel az emelkedő üzemanyagárakkal boldogulni, ugyanis a gazdasági növekedést ezt tudja lassítani. I'll stand on what I said earlier. És értelemszerűen. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. During your tenure, Fed independence has come under pressure in a lot of different ways. And I was just wondering, practically speaking, where do you see Fed independence as coming from? Is it the law? Is it political support from Congress? Is it the actions of the Fed? What sustains Fed independence? Well, it's to a significant extent, it is the law. And, we've had to go to court to successfully so far to defend it. But the law does create a setting in which the Fed can and is directed to make monetary policy without consideration of political factors. And so part of it is the law. But it goes beyond that, though. There's a set of customs. There's a boundary line between the Fed and the administration, between the Fed and the Treasury Department. And we need to continue to respect those boundaries about what the Fed is responsible for and what the Treasury is responsible for and what the rest of the administration is responsible for. So some of it is legal. In fact, it's all legal at the end of the day, but it's more than just monetary policy. We don't want to use our tools we haven't wanted to use our tools to achieve goals that are really clearly outside our mandate. Every administration looks at our tools and thinks that would be good to repurpose those to serve other purposes, but that's dragging us into politics and into fiscal policy. So we've resisted that. Well, and maybe another way of asking it too is, do you think that Fed independence is as strong now as when you became chair? And if so, why? Look, I think it's at risk. I mean, I think these legal assaults, if you will, as I mentioned, the institution is being battered over these things. We're having to resort to the courts to enforce our legal, it's not so much independence, it's really the ability to make monetary policy without political considerations. That's what we're talking about. And we've had to do that, and we've been successful so far, but that's not over. None of that is concluded yet, and it's really important. It's not about people who work at the Fed or the institution. It's about the benefits of a central bank that makes decisions based on analysis and our best thinking, rather than trying to help or hurt politicians. It's there's a bright line between central banks who do one and do the other, and successful countries have uniformly, successful advanced economy countries have a really strong set of protections around their central bank just for that reason. So that's what it's all about. I think I am confident, as I said in my remarks, that the Fed will continue to make its decision based on analysis, rigorous analysis, and not on political considerations. But we've had to fight for it. And I'd like to think that, I'd like to think we can get out of that era and go back to respecting, what the law says and what custom has been, which is to, let the Fed do our thing. It's an institution full of human beings who work super hard to get things right for the benefit of the public. We're all human. Don't expect perfection, but do expect us to make, decisions without political considerations and the very best analysis we can bring. Katerina Saraiva, Bloomberg News.
How would you characterize what you heard from your colleagues on your decision to stay? Do you have their support? And then have you heard concern from your colleagues about continued legal attacks from the executive branch? Is this something that others have, talked to you about? So I think that I don't want to report on what my colleagues think. They can speak for themselves. But there are widespread concerns that these things may continue. That's all I'll say. And and that would be a problem. Piaci reakciók továbbra is ugyanaz, mint terv szerint tartjuk a 75-öt. And then I just also wanted to ask about Governor Waller's speech on the reserve banks. What, do you have any thoughts on centralizing some of those functions in the way he described? And then are you concerned that something like that could potentially be a slippery slope to, to consolidate reserve bank functions even more in such a way where the central bank ultimately loses some of that important regional information? So we try to be good stewards of the public's money and efficient, and Chris Waller is particularly passionate about that. Of course, so are the presidents, and it's a question of how do you accomplish it. We of course, and Chris said this in his speech, we want 12 strong independent central banks with their own staffs and their own monetary policy views and all that. But there are things that are done in all 12 which could well be done at one much more efficiently and with cost savings. And so there's a back and forth going on that, but everybody's on the same page. The other thing he touched on was the idea of removing reserve bank presidents from office over different views on monetary policy, and I would just agree with him so strongly that would be the beginning of the end of the Fed's ability to make monetary policy independently. If every administration could come in and do that, you're just another cabinet agency at that point. So that's not something that I would support. Chris said the same thing. Christine. Thanks, Chair Powell. Christine Romans, NBC News. I want to ask about legacy. When the history books are written, how do you think your stewardship at the Fed will be remembered for the past 8 years? I'm going to just say that that's for someone else to say. I'll give you a mulligan on that. All right, I'm going to ask you about misbehaving inflation then. You talked about those 4 big shocks, supply shocks over the past 5 years, and inflation still misbehaving. What's your message to American families who feel like inflation has not been under control for them really since the COVID reopening? We're committed to bring inflation back down to 2% and sustainably. That's our goal, and we'll stick at it until that happens. We keep getting these events keep happening, which keep driving up costs, and the best thing we can do is to use our tools to guide inflation back down to 2%. I think trying to get there really quickly could be very costly in terms of job loss and things like that, but we try to get there over time in a way that does the least damage possible, and our commitment to that is never ending and unshakable. How would you describe the economy outside of the misbehaving inflation? I mean, it's still awfully resilient given all of the blows. I don't know that you can be awfully resilient. So it's actually quite resilient, I would say, because it's a positive thing. If I can have that amendment, yeah, growth is really solid across our economy. Some of that is that consumer spending is hanging in pretty well. The most recent data are good. And some of it is just the apparently insatiable demand for data centers all over the United States. So a lot of business investment going into building data centers, and every reason to think that continues. So you've got an economy that's growing at 2% or better. PDFP, which is private domestic final purchases, which is really a better signal of momentum in the economy, is actually higher than that. So that's a positive thing. If you look at the unemployment rate, it's 4.3%, so that's a low rate. That's pretty close to mainstream estimates of the natural rate. We've been there for a long time. So it doesn't feel like a good labor market to some who don't have jobs, because quits are really low, hires are really low, and there's effectively no new net job creation. So that's in a sense, the labor market is in balance, but it's an
unusual and uncomfortable kind of a balance where people who don't have jobs will have a hard time breaking in unless somebody quits their job. So that's pretty good. You know, inflation is the thing we need to work on. And it's partly tariffs, which we think that inflation should subside over the course of this year because it's kind of a one-time increase. It shouldn't be repeated. That should start happening pretty soon. The energy inflation that we're getting should go through fairly quickly. And we'll just have to see how that works out. In the meantime, you know, we think our policy stance is in a good place for us to hold and wait developments. Gyorsan végbe fog menni, én ezt mondtam. Kíváncsi vagyok. Thank you, Chair Powell. Jennifer Sean with Yahoo Finance. At the risk of beating the dead horse here, clearly 3 members objected to keeping that easing bias in the statement. And you said that the majority still didn't need to move to new language at this point. So does the majority of the committee still have a bias towards cuts at this point, or has the bias on the committee shifted away from cuts towards holding or hikes if that was needed? So I think that, you know, the center is moving toward a more neutral place, and that's sort of what markets are saying too. I just think, you know, there's a lot of signaling going on when you change guidance like that. And so we just, I guess a majority of us didn't feel like we needed to send a signal on that right now. But maybe it'll come to that. And the reason is because, you know, we're kind of waiting to see what happens with events in the Middle East and what are the implications of those events for the U.S. economy. So there's a group who feels like we don't need to be in a hurry to do that. We get it, and of course we will move to a hiking bias if we want to hike, and we'll move to a neutral bias before that. But there was a difference over whether to do it at this meeting, at a meeting at which all but one of us agreed that the rate decision was correct, which was not to move. And you just said moments ago that you believe Fed independence is at risk. Is it safe to say that you want to stay on as a governor to serve as a check and balance on that? I want to stay until I will stay until I feel it's appropriate for me to leave. And yes, that is really what is driving this. I'm not. Megint csak ugyanez a kérdés. I'm not looking Meddig to fog be, maradni a board memberben, you know, a high-profile dissident or anything like that. I'm more looking at the other aspects of this and wanting to see that things have calmed down and we're returning to a traditional model of working with the people that you have and bringing them to consensus and respecting that consensus. That's what I'm hoping to see. Matt Egan. Thanks, Chair Powell. Matt Egan with CNN. You've made many tough decisions in your time at the Fed, and as your time as chair comes to a close, and you think about your tenure and perhaps your legacy, are there any decisions that stand out as ones that you're particularly proud of, and are there any that, with the benefit of hindsight, you would take a mulligan on? Yeah, it's hard. I wouldn't want to single out individual things at this point. You know, I'll just say, you know, all of us together have consistently tried to do what we think is best for the American people based on our tools and our objectives that Congress has given us. It's been very challenging because we've been in a situation of supply shocks really for 6 years, and that's just a very different situation than for a very long time. The Fed and other central banks were doing all the time was demand management. And, you know, and there was always the inflation mandate, but inflation was low for 25 years. So this is a very different world and a much more challenging one where you have to balance the two objectives. And by the way, central banks that have an inflation mandate have to do exactly the same thing because they're balancing economic activity. So that's been challenging, and we've tried to do our very best through these really challenging times, and I'm really proud of the work that I've done, that my colleagues and I have done during these years. Now, to follow up on some of the discussion around Fed independence, can you explain to the public
why this notion of Fed independence, which might sound kind of wonky to some, is so critical. I mean, what are the consequences if either the Supreme Court rules against Lisa Cook or the Fed in the future decides to make decisions more around the political calendar instead of the economic data? Annak, hogy a Fed, Every az amerikai jegybank advanced economy in the world has made the same decision the United States has made, and that is that they want to take the making of monetary policy, the setting of interest rates to support the economy, to achieve maximum employment and price stability. They want to take that out of the direct control of az, hogy megmaradjon az, hogy az infláció leküzdését a maximális foglalkoztatottság érdekében alakítsák a politikát, amelyben a politikai érdekek ellene mennek annak, amit például most egy jegybank hoz. Ez a lényege, hogy megmaradjon a This is the era in which inflation was under control for 40 years. Then we had the pandemic inflation everywhere in the world, and now we have inflation that had gone pretty much all the way back to target, really close to all the way back to target, and now is being buffeted by the energy shock in the U.S., buffeted by the tariff shock as well. So, but what I would say to the general public is, that's the backstory, is that don't think about it, an institution being independent. Think about it this way, that you want people to make monetary policy and set interest rates to benefit the general public and to try to achieve economic goals, which are maximum employment and price stability, and focus only on that and ignore political considerations, completely ignore them. This isn't bipartisan, this is nonpartisan. So we want to just work directly for the American people doing these things. We don't think, oh, I want to do this because the president says it's a good idea, or because there's an election coming up and I want to speed up or slow down the economy. I mean, think about that. If that's what we were doing, we'd have no credibility. Markets would lose faith in us, and our ability to control inflation and have any respect would be gone. And let me say, whatever people say, the markets believe that we will produce 2% inflation. If you look at longer run expectations, markets believe that there's no sense in which our credibility in the markets has weakened. It's just not the case. It's people do get it, that this is our commitment and that we will achieve it, and it's priced in. If you disagree with that, then you can go ahead and bet against the markets, but the markets are pricing in Fed credibility. Okay, we'll go to Richard for the last one. Thank you, Chair Powell. Richard Escobedo with CBS News. Utolsó kérdés. We talked a lot about gasoline prices and even you mentioned airline ticket prices, both of which are up dramatically because of the war in Iran. And so I wonder, are you seeing that weigh down consumer spending in other parts of the economy? And if so, how worried are you that that will be a drag on growth? You don't see it in spending yet. You really don't. I mean, as one of your colleagues said, the economy has been resilient. It really has. Not just this time, but it's been remarkably resilient for some years now. The U.S. economy has just powered through shock after shock. And consumers are still spending, and that's what the banks will tell you, credit card companies will tell you, the retail sales numbers that we got most recently. People are still spending. And, how long can that go on in a world where if gas prices were to go up a bunch more, that's taking otherwise spendable money out of people's pockets. But right now, we don't actually see much slowdown in yet, certainly not from this. But you think logically you will, because people have a certain amount of money to spend. They're spending 25% more on gas or something like that, then that's going to come out of other spending. But we don't see it yet. Nem tudja azt mondani, hogy 25%-kal többet kell költeni üzemanyagról, they make a lot of the stuff that American consumers buy. So was there any discussion today about whether or not those costs getting passed along to consumers is a real concern, and whether or not that might push up inflation? So all of those things are in the models that we use to calculate inflation. So they're just parts. You can ask about anything like that, and they have a place. The staff has a place where they're looking at that and pricing in what will happen with higher prices and that kind of thing. So it's there. The effects are not that big yet. We're a huge economy. The import sector is only 10% of the economy, so we're not like a European country where 50% of the external of GDP is in the external sector. We're also, as I mentioned, we're an oil exporter, so we're not feeling the same kind of pain, and we're not likely to feel the same kind of pain that
economies in Western Europe and certainly in Asia are feeling. Anyway, thank you very much, everyone. Na, ez volt az utolsó. Az utolsó. Hát ez egy történelmi Jerome Powell utolsó FOMC ülése volt. Hát igen. Feldolgozzuk az információkat. Értelemszerűen sok volt a már megszokott sallang, értelemszerűen sok volt a kitérés, és alapvetően az átadás átvételre fókuszálunk itt. Jó. Azt gondolom, hogy erről is fogunk egy összefoglalót hozni. Holnap ugye, ahogy megbeszéltük, illetve ezen a héten GDP adat, gyors jelentések, ugye vállalati jelentések és a PC adat, tehát ezek mind-mind gyorsíthatják vagy lassíthatják azt, amit egyébként alapvető irányba elvártunk. Az olajár mostani emelkedése abba az irány mutat, hogy valami készülődik a Middle East-en, tehát a Közel-Keleten. Most olvastam olyan információkat, híreket, hogy lehetséges, hogy az Amerikai Egyesült Államok megtámadja Iránt ma este. Ennek értelmében itt már indul egy előreárazás. A konferencia maga nem hozott olyan információkat, amelyeket ugye felírtunk előtte kipipálandónak, azok voltak, hogy az olaj árának alakulása egy átmeneti, vagy egy rövid távú, vagy egy hosszú távon fennmaradó, vagy egy rövid távon visszaeső folyamat lesz. Ezt eddig úgy tudta összehozni, vagy volt egy utalás arra, hogy az energiasokkokból történő kilábalás egy gyors fázisú, lefutású folyamat lesz, és ugye aztán kitért arra, hogy az USA gazdasága már 4 fontos sokkal találkozott, amely a Covid után az ukrán-orosz sok volt, utána pedig a tarifák, tehát ugye a vámok, és most pedig ez az iráni sok volt. Tehát értelemszerűen itt arra az irányba tudjuk ezt vetíteni, hogy igen, ő ezt rövid távnak tartja, ami ellentmond a mi teóriánkkal, mert a mi teóriánk az, hogy sajnos az olajár az sokkal tartósabban fönn fog maradni magason, mint hogy ezt sokan elvárnák, és a holnapi, illetve a holnap utáni PC adat kifejezetten fontos lesz. Amennyiben a GDP rosszabb lesz, mint az elvártak, az ugye értelemszerűen nem jó jel, és a PC infláció emelkedik, akkor az szintén lefelé viheti a piacokat. GDP, illetve gyors jelentések vállalatoknál, mesterséges és intelligenciához köthető vállalatoknál, illetve a GDP annak köthetően, hogy a mesterséges intelligencia hogyan halad eddig, egy érdekes pont lesz. Én arra számítok, hogy a gyors jelentések jók lesznek, pozitívak lesznek, és a GDP sem lesz annyira rossz, mint azt sokan elvárnák, és a PC infláció viszont sajnos pénteken fölfelé fog menni, tehát hosszú távú Fed kilátásokat sajnos egy kamat vágás irányába talán fönt, tehát hogy megfékezhetik. Ez lenne az én konklúzióm, jó? Írásban, illetve egy rövidebb összefoglalóban hozok nektek a mai Fed ülésről is egy összefoglalót, egy elemzést, és továbbra is én akik benn vannak a rendszerben, azokban a pozícióban vagyok, amelyeket eddig megosztottam, és amelyeket tudtok, hogy benne vagyok. Legyen ez akár részvénypozíció, amely ugye olajhoz köthető, vagy alternatív energia beszerzési cégek, vállalatok, amelyek a mesterséges intelligenciában kifejezetten fontosak lesznek. Jó, ezeket szerettem volna akkor átvenni veletek. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép estétek, hamarosan találkozunk a videókban, és aki pedig ugye, mint tudjátok, itt van az oldalon a rendszeremben, nekik pedig ugye értelemszerűen napi szinten elkezdnek a bejelentkezések, összefoglalók és az információk. Sziasztok, történelmi livestream volt.